Számítástechnikával én valamikor általános iskolában, ami 84-85 körül Vácon a Petőfi Sándor általános iskolában tanultam, és volt ott ilyen számítástechnikai szakkör, és jó öreg ilyen HT 1080Z school komputerekkel, ilyen fa házas számítógépek voltak ezek, karakteres kijelző, ilyesmi, benne volt a Magnó, nagyon jó kis gép volt, és ott. És az iskolai igazgatónak volt egy fia, van is, aki hozott mondjuk ilyen ZX spektrumot, néha behozott, és akkor azon. Hát igazából csak játszottunk, meg a Basic programozással ismerkedtünk, de hát inkább az volt a lényeg, hogy játszunk. Ugye bementünk oda, és akkor egy kis ilyen elméleti dolog után játszás, meg ilyesmi volt. Tehát az volt az első, mondjuk ilyen 84 körül. Most nem akarok túlozni, de szerintem valahogy így. Kezdetben ez csak az iskolában volt, ez tiszta sci-fi volt. Tehát az, hogy hát abban a korszakban még ezek a felültöltős videómagnók voltak, és akkor a vetítések is voltak az iskolában is, az is, hogy összegyűltünk, és akkor ott emlékszem, ilyen német alámondásos filmet szinkronizálta valakinek az apukája, de az, hogy számítógépet egyáltalán létezik, az tényleg ilyen földönkívüli dolog volt, és nem is tudom, hogy miért, de így meghirdették, hogy van ilyen lehetőség, az iskola kapott egy ilyen számítógépet, híradástechnika, ugye az a HT-nek a rövidítése volt, és azon kezdtünk el így programozni, de ez földön, hát fekete-fehér tévék korát éltük még akkor, képcsöves tévék, ugye nem ezek a mostani tévék voltak. Hát valahogy így, ez nem volt olyan nagyon mindennapos. De a szüleimnek is ez valami olyan téma volt, akkor mondtam, hogy megyek így, hát nem is tudom, számítástechnikai szakkörnek hívták talán, hogy először nem is értették szerintem, de mindig támogatták, tehát a szüleim azok nagyon jó fejek voltak, mai napig sokat támogatnak ilyennel, és ők mondják, oké, menjél, csinál csak, és így. Ez valamikor 86-ban volt egy sztori, hogy hát majdnem lett egy Commodore 64-em, volt egy rokonunk, egy kelet-német rokon, hát egy kicsit ilyen zsivány volt, mondhatnám, hogy csaló, mert ígérte, hogy hozz ilyen Commodore 64-et külföldön. Én nem tudom, az mennyire ismert, hogy abban az időben Magyarországon vásárolni, mondjuk Commodore 64 ZX Spectrumot nem nagyon lehetett. Iskolák tudtak venni, de ilyen bődületesen 1 millió forint, tehát ilyen olyan összeg, amely földön nem is létezett, akkor legalábbis számunkra. És hát akiknek voltak külföldi kapcsolataik, azok úgy hozatták be ezeket a gépeket. Mondom, a Commodore 64, meg ezek az ZX Spectrum ment abban az időben, ugye az a 80-as éveknek az elején. És hát majdnem lett egy ilyen gépem, aztán kiderült, hogy nem, az egy kicsit átverés volt a dolog, és szerintem 87 elején valamikor, amikor a Centrum áruházakban elkezdték az Enterprise számítógépet így árulni, értékesíteni, ha jól emlékszem, ilyen 14 000 forint volt. Tehát az olyan összeg volt akkor, a szüleim 3-4 ezer forintot kerestek havonta, csak egy összehasonlításképpen. És bementünk, és akkor megvették vagy úttörő áruház, nem Centrum, úttörő. Tehát megvettük ezt a számítógépet egy játékkal, egy ilyen Star Wars-os, ilyen pálcika, ilyen vonalgrafikás játékkal, és akkor utána, mivel ugye középiskolában egy-két társamnak akkor már volt számítógépe, főleg Commodore 64, de akkoriban úgymond az internet úgy működött, hogy beszélgettünk egymásra, kinek mi van, fúj, terjedtek a hírek, hát máshonnan nem nagyon lehetett. Egy-két ilyen számítástechnikai újság volt, de amúgy nagyon ilyen szóhagyomány útján mentek ezek a dolgok, és hát ugye programokat szerettem volna is szerezni, hát mint mindenki, és akkor az iskolában egy-két gyereknek szintén vettek ilyen Enterprise-t, meg minden, és Vácon volt a Göncöl klub, ez egy ilyen, talán ilyen természetvédő, meg mindenes klub volt, ilyen AD&D-ztünk ott, ilyen sztorikat csináltunk, és akkor ott voltak ezek egy-két ember, akinek szintén volt Enterprise, és akkor ott egy-két programot tudtam másolni. De hát akkor az ugye, a Vác ugye, hát ez elég zárt világ volt ilyen szempontból, de valaki mondta, hogy ha jól emlékszem, ezek után a Fehérvári úton volt egy művelődési ház, és ott volt egy ilyen, kicsit olyan, mint a Csoki, de ott is összejöttek mindenféle számítógépes emberkék, de akkor szerintem az Enterprise-osoknak volt ott elég nagy ilyen főhadiszállásuk. Sorba voltak kötve a magnók, és akkor startszóra mindenki lenyomta a saját magját, akkor elindult a felvétel, mert nem mágneslemez, meg Winchester, ugye kazettás magnó, ezen mentek a dolgok, és akkor ott kezdtem ezeket a dolgokat beszerezni. Ott megismerkedtem egy-két arccal, és hát ugye ők mondták, hogy hát ugye van ez, de hát van a Csoki is, hogy menjünk el oda is, mert az is egy kicsit nagyobb fórum. És hát végül is így jött be aztán később a Csoki a képbe. Azok után, hogy én megtudtam, hogy van ez a Csoki, igazából annyi volt, hogy a barátomat összeszedtem, és akkor hát ugye szombat,
mert hát pénteken nem tudtunk bemenni, szombat volt az a nap, amikor úgy kvázi nyílt volt, de hát ott időben ott kellett azért lenni. Soha nem volt gond az mondjuk, hogy bejussak, csak hát ott sorba álltunk, volt egy fél órát, 3-4 órát, mert ott ajtónyitás volt. Otthon összeraktuk a gépet, volt egy jó kis diplomatatáskája édesapámnak, és akkor abban először a gépet, a magnót, aztán később lett mágneslemezes meghajt, akkor csak azt nyilván. És akkor oda battyogtunk, Vácról vonattal elmentünk Újpestre, át a piacon, nem tudom, és akkor ott volt nem messze a csoki. És akkor ott vártunk az ajtónál, vártunk a bebocsájtásra, valami, nem tudom mennyit, valami 20 forint volt a belépő, és akkor valamennyi pénzért még ott ilyen Junos tévéket lehetett bérelni. Ilyen kis hordozót, ezek ilyen, hát akkor szovjet tévék voltak, hogyha valaki ezt nem ismeri, ilyen jó kis piros színben, meg ilyen bézs, meg ilyen, tehát azt hiszem ez a két szín volt, ha jól emlékszem, és ugye fekete-fehér tévéket ugye az ember így fölkapta, és hát ilyen rárohanásos verzió volt, hogy ki merre, de arra emlékszek, hogy az általános szabály volt, amit elég hamar megtanultuk, hogy úgy bejáratta, hogy bementünk, úgy jobbra volt a spektrumos közösség, tehát nagy részt ott spektrumosok voltak, teljesen bal oldalt a másik oldalon ott voltak a komodorosok, először Commodore 64, aztán amikor Commodore 16 plusz 4, ezek bejöttek, akkor ők, és közép volt a minden egyéb. Plusz egy idő után ugye az Amiga, az így a ajtó mellett balra volt 3-4 színes tévé akkor, hát az sci-fi volt, tehát színes tévén, Commodore Amiga, digi zenével, vektorgrafikával, tehát amit akarsz, ilyenek voltak, de nagyjából a bejutás az ennyi volt, hogy ha időbe odaért az ember, akkor azért be lehetett jutni. Nem emlékszek, hogy lett volna, hogy ne tudtunk volna bemenni. Az emberek azért mentek oda, mint mondtam, hogy ilyen internet, akkor nem is tudtuk, hogy lesz ilyen. Tehát a programcserék azok így mentek, hogy összejöttek az emberkék, a kis gépüket oda cipelték, és akkor roham, lepakoltunk, és ahogy le volt pakolva a cucc, gép bekapcs, és akkor mentünk körbe, hogy kinek milyen van. Egyáltalán, ugye, mivel én Enterprise-os voltam, nem mindig voltak ott Enterprise-osok, akkor ott szomorkodtunk, és néztem körbe, a barátomnak Commodore 16-ja volt, és akkor ő azzal ment, és ha valaki volt ott szerencsére, mint aki olyan gépe volt, mint nekem, tehát az Enterprise, akkor ugye neked mi van, honnan van, így, és akkor ugye programcsere. És az égspektrumosok is így működtek, a Commodore-osok is így mindenki. Tehát ilyen rotáció, egyszer csak ilyen nagy örvénylés volt, olyan, mint a halpiac, hogy pillanatok alatt gazdát cseréltek ott a dolgok, tehát nem gazdát, illetve a programokat lemásolták az emberek, és akkor így. Tehát ennyi. Most vagy szerencsém volt, vagy mivel annyira egyedi volt akkor az Enterprise, talán egész országban 1-2-3 ezer darabot adtak el. Akinek ilyen gépe volt, azok segítették egymást. Tehát egyetlen szoftver volt csak hírből ismertem a Gyanyi Sanyi, aki programozotta ezt az Enterprise-t, ugye csinált hozzá, azt hiszem Rock Studio, vagy valamilyen zeneszerkesztő programot, 4 csatornás digitalizált zenét lehetett szerkeszteni rajta. Akkoriban az nem volt semmi. Azt nem olyan szívesen, tehát azt tehát mondták, hogy azt nem adják oda senkinek, meg úgy nem szívesen, és megértem, tehát tökre ezt tisztelem, de amúgy olyat, hogy valaki azt mondta volna, hogy figyelj, nekem ez megvan, de nem adom, ilyenre nem emlékszek. Lehet, hogy Commodore 64-nél volt, de hát ezek azért összetartó csapatok voltak, én így emlékszek legalábbis. Hát az oltás, ez olyan, mint régen, ugye, hogy te depeses vagy, én meg duranos, meg ilyenek, tehát voltak ilyen a zenébe is ilyen, hogy most ki, meg rockerek, meg nem rockerek, meg mit tudom én, tehát ilyenek azért voltak, főleg ez abban merült ki, hogy melyik gépen milyen program van, és figyelj, ez az enyém, az ilyet is tud, ez grafikában ezt tud, de az enyém meg azt tudja, és akkor ilyen izék voltak, de olyan veszekedés jellegűek, hát oltások, inkább ezt így mondanám, ilyenek voltak, de ilyen nagyon ilyen veszekedés jellegű, ilyen komoly patáliára nem emlékszek. Arra emlékszek, hogy megint csak a saját gépemről tudok beszélni, tehát Enterprise-ra akkor kazettán voltak programok, elég drága volt. Tehát mondom, 14 000 forint volt maga a gép, és egy pár 100 forint volt, ami nem tűnik soknak, de ugye egy szoftver az ennyibe került, és nem volt sok. Tehát abban az én gépemre nem volt sok szoftver. Ezek a szoftverek főleg így, nem tudom, hogy honnan, de nyilván kívülről jöttek be Magyarországra. Aztán persze volt, tudom, hogy a Novotrade is úgymond honosított, mert hogy ez 80 processzor alapú gép, és a Spectrumról nagyon sokat írtak át. Gondolom voltak magánemberkék is, de a Novotrade is csináltak, voltak saját ilyen dolgaik. Nyilván azokat lehet, hogy meg lehetett venni boltba, de az egyéb programokat azokat olyan nehéz volt hozzájutni, és főleg szerintem ezért mert mindenki oda, hogy ez olyan bőség volt ott, tudod, tehát ilyen, ha valaki hallott, hogy kijött egy új program, ha meg lehetett venni, hát nem tudom, hogy akkoriban az a jogvédelem azért mondjuk elég gyerekcipőbe járt. Egy esetre emlékszek különben, hogy szerintem a Kis Donát volt az.
bejött a csokiba, és akkor volt ilyen nagy hangszórók, meg minden, és akkor bemondták, hogy hát az Impossible Mission 2-t, akik ugye másolnák, ne tegyék, mert ugye ez a jogvédet, meg milyen, hogy is mondják, ilyen szellemi tulajdon, így, meg úgy, meg amúgy. Aha, és aki középen ültem, körbenéztem, hogy a komodorosok táborán, akkor ugye ezek a másoló programok ilyen karakteres dolgok voltak, tehát az load, meg nem szép, meg ilyenek, és akkor látom, hogy ilyen pöttyök mennek, hogy másolta a mágneslemezre, vagy nem tudom mire a kollega ezt a szoftver, akkor jött ki. Tehát annyira gyorsan elterjedt, hogy hihetetlen. És így majdnem minden monitoron ez volt, és így villogott a kurzor, hogy akkor készek, hogy ilyen CLS, vagy nem tudom, képernyőtörés, és akkor semmi, semmi, hát mi aztán tök ártatlan. Aztán Donát kiment, szerintem ő volt az, nem biztos, de szerintem ő volt az, és akkor utána hatásra, és mindenki, mint az őrült, újra másolt az egészet. Tehát ennyi. Lehet, hogy volt, amit meg lehetett venni boltba, de szerintem így hozzájutni sokkal egyszerűbb és gyorsabb volt mindenhez. Hát ez a BSI-s dolog, ez jóval, ez a 90-es évek közepén kezdett egy durvábban jönni, de abban az időben nem. Hát amúgy volt barátom, aki ilyen CD másolás miatt így megütött a bokáját, de mert hogy ipari mennyiségben csinálták, de úgy, hogy valaki most ilyen otthoni dologgal megütötte volna, arra nem emlékszek be, tudom, hogy mondjuk a Spectrum világban, meg a Commodore világban voltak ezek a oldalak, ugye kazetta, tehát mint a C1, 2, 3 akárhányas kazett, ott a lista, hogy mit tartalmaz, és valaki ezekkel másolt szoftverekkel ugye kereskedett. Szerintem őket úgy azért rájuk egy idő után figyeltek, de amikor így a csokiba mondjuk így másolt az ember, úgy nem rohamozták meg ott nem tudom, a rohamrendőrök a társaságot, és nem emlékszek semmi ilyesmire. De abban az időben nem volt ez jellemző szerintem, ez a szellemi tulajdonvédelem ilyen szinten. Az igazság, hogy nekem ilyen vásárlás szinten nekem egyszer nem vettem ilyet, mert ugye csokiba elmentem, párszor, akkor kialakult az a baráti kör. Tehát mondom, ez olyan volt, mint egy élő internet. Tehát ha valami fölbukkant, egy új szoftver, vagy amit kerestem, akkor cserélgettünk egymás között, és nem kellett így az újsághoz fordulni, meg az egyéb ilyen fórumokhoz, meg kimenni a piacra, mint a ilyen videókazetta dolgok, ami az is ment abban az időben. De szoftvert így nem nagyon vettem én különben. Tehát így egymás között cserélgettük a dolgokat, és így ez nekem elég volt. Hát lehet, hogy nem volt meg minden, de nem is kellett, mert volt, ami érdekelt, volt, ami nem, és akkor így megoldottam. Amit nem boltba vettél, azoknak a programoknak az elején általában volt ilyen scroll, hogy ilyen csapat, olyan csapat, akkor ilyen greetingek voltak, hogy üdvözölték egymást, vagy köszönetet nyilvánítottak, meg ilyesmi, de az, hogy mondjuk ők azt mondta volna, hogy vegyél tőlem szoftvert, vagy ilyenre nem emlékszek. Volt egy barátom, aki Enterprise-ra írt programot, azt ismerem, a Molnár Tomi, ő volt egy ilyen program, a Swap nevű ilyen logikai játék, nagyon, nagyon szép grafikával, meg digizene volt alatt, amit ezt ő írta, de ő szerintem ő se gazdagodott meg belőle, tehát valószínűleg az is így inkább csak saját szórakozására csinálta, de ezek a ilyen demós ismerőseim nekem nem voltak, akik ugye törték volna a szoftvereket, vagy egyáltalán ilyen demókat csináltak volna. De ilyen szoftverárulás, vagy hogy mondják ezt, kereskedés szinte nem ismertem ilyen emberkéket. Hát lemezújság az nem volt, sőt, egy időben még újság se volt, aztán lett egy ilyen fekete-fehér, az Enterpress nevű újság, ami egy ilyen, mint egy A3-as lap összehajtva, fekete-fehér, még talán összetűzve se volt, és akkor abban voltak ilyen hírek, meg programokról, információ, meg ilyen cikkecskék. Na mondom, az egész országban 1-2-3 ezer embernek lehetett ilyen gépet, tehát nem az a felvevő piac volt, akinek ilyen mondjuk lemezújságot lehetett volna csinálni. Későbbiekben, amikor már PC-s korszak volt, akkor volt a Chip magazin, meg ilyenek, amiben tényleg ilyen lemezek voltak, meg ilyesmi, azok úgy mentek, de előtte nem, szerintem, én valahogy 91 magasságáig volt meg ez a gépem, mert utána váltottam PC-re, áruló lettem, és addig nem volt ilyen lemezújságra szükség. Meg ez az Enterprise, ez mondom, ilyen bájos volt, de inkább csak informatív volt, tehát nem volt benne szoftver. Amíg csak Vácon egy nagyon szűk csoportnak volt ilyen gép, az is valami, mert ugye ez egy kicsit olyan klikkes, tudod? Tehát az olyan, mint hogy volt erről szó, hogy a spektrumosok összetartottak, oltották a komodorosokat, a komodorosok spektrumok, és akkor ugye egy ilyen összetartás dolgot adott, de maga az, hogy valakinek volt ilyen számítógépe, az egy ilyen, nem is tudom, tehát annak volt egy ilyen hangulata, egy ilyen atmoszféra, és akik tudták egymást, hogy van akármilyen gépük, az valami kis ilyen összetartás feelingje volt. Nem is tudom,
hogy lehetne ezt a legjobban megfogalmazni. Én nagyon, nagyon szívesen emlékszek erre az időre. Amikor összejöttek ezek a csapatok, egy idő után már nem csak másolni, vagy főleg nem a másolás miatt mentünk, mert már gyakorlatilag annyi szoftverünk volt, hogy életkevés lett volna arra, hogy végigjátsszuk, hanem azért, hogy találkozzak ezekkel az emberkékkel. És akkor mentek a sztorik, a dumálások, oltogatások, meg minden, szóval ez egy ilyen kicsit ilyen party feeling miatt. Tehát ez nagyon, nagyon jó volt. És rá ugye nem úgy, mint most, tehát így face to face, tehát ez nem úgy működött, telefonunk se volt. Nem tudom, 20-valány éves lettem, mire a szüleim kaptak telefont. Tehát ha valakivel találkozni akartam, akkor elmentem és találkoztam vele, nem az, hogy webkamera bekapcsol, és akkor beszélgessünk. Nagyjából 91-ig fordultam elő a csokiba. Tehát akkor még a PC az olyan 92-ben lett PC-m, és előtte ezek a kisgépek uralták, sőt, még utána is, tehát az Amiga sokáig jóval többet tudott grafikailag, meg hangilag, mint egy PC, de én akkor már nem jártam a csokiba, tehát mondjuk 90, talán még 92 elején. De ilyen sztorik azért voltak, hogy olyan emberkik fordultak meg, volt egy, remélem nem álmodtam, vagy nem, az idő másítja meg az emlékeket, de szerintem volt ott egy idős bácsi, hogyha magyar kártyán, ugye Makkász megvan, akik ott azt hiszem ott van, kuporognak a tűznél, ilyen kucsmás lények, na így nézett közöreg, csak nagy szemüvegbe, szerintem 70 pluszos volt, én bekecsbe meg nem tudom, mi volt rajta, és az egyik spektrumos volt, és ott másolt a programot, és az egész olyan szürreális volt, hogy itt a gyerekek, hát akkor ilyen 10 évesen, hát ugye mi gyerekek voltunk, és ott ül egy öreg, 70 pluszosan, és nyomja kazettával, talán neki volt vagy microdrive, vagy már lehet, hogy valami, nem is tudom, hogy spektrumra volt a lemezettség, de nagyon másod. Tehát ő is ugyanazt csinálta, lepakolt, fölállt, ment, és akkor kéregett a szoftvereket. Tehát ilyen volt, ilyen sztorik voltak. Hát az a PC-zúzás az akkor nem volt. Igazából, amikor az Amiga kezdett úgy több embernek lenni, tehát azt a 3-4 helyet színes tévével elfoglalták, hát akkor hosszas nyálcsorgatások voltak, akkor beraktak egy demót, kirakták a nagy hangfalakra ott a színpadnál, és akkor ment mindenféle smooth criminal, ilyen demó, meg minden, és így néztük, hogy úristen, ez na azt tényleg nem hitted el, hogy ilyen létezik akkor. Úgyhogy milyen sztorik voltak. Meg mindenféle ember megfordult. Tehát tudom, hogy voltak olyan gyerekek, akik ilyen szakmunkás képzőből jöttek. Nyilván voltak valami budai ilyen gazdag gyerekek, nekik voltak amigájuk, és akkor tök vegyes volt a társaság, de akkor mindenki egyforma volt, számítógép, és úgy másolunk, és úgy buli van, és ennyi. Én úgy vagyok ezzel, hogy ugye ebbe az ember belecsöppen. Tehát én ezt nem azt mondom, hogy akartam, vagy egyszerűen így jött össze. Tehát most mondhatnánk azt, mint a 60-as években a nagy generáció, hát oké, gyönyörű, tehát nagy generáció, de nem azért, mert ők akarták, hanem akkor az volt. Akkor a 80-as években is ez a számítástechnika. Hát végül is én örülök, hogy akkor születtem, mert ugye éltem az előző rendszerben, értem a fekete-fehér tévé, rádió korszak, számítástechnika, hogy a 80-as évek elején elindultak ezekkel a kisgépekkel, és hogy az ember úgy belefolyt ebbe, és ugye alapvetően az ember ilyen információ, és a gyerekek azok meg, mint a szivacs. És mi, hogyha hallottunk egy hírt, hogy most van már ilyen lehetőség, meg Commodore, meg ilyen, az olyan misztifikus volt nyilván, és az ember úgy, ha lett volna rá mód, és ahogy volt rá mód, ugye próbált szerezni számítógépet. És akkor van egy vasad. És akkor mi kell ehhez? Hát, hogy azt használni kell, hogy én is, ugye kerestem azokat a csatornákat, hogy hol lehet ezekhez programot szerezni, és hogyha ugye egy ilyen ismerős Kalevala módján, így hagyomány módján, hogy figyelj, van itt egy klub, és akkor ott ilyen másolások vannak, meg minden. Tényleg? Már ott is voltam, és akkor mindenki másolt, és ez valahogy ilyen, szerintem, hogy visszagondol, kicsit ilyen futótűzszerűen terjedt. Első időben nem rémlik, hogy annyira tele lett volna a csoki, aztán idővel már tényleg az volt, hogy korán ott kellett lenni, hogy be tudjon jutni az ember, és akkor volt mindenféle gép. Emlékszem, volt egy barátom, amin kosaraztam, volt az Ede, neki Atari ST-je volt. Hát szegénykem ott ült egyedül, mert senki másnak nem volt ilyen gép, de hát nyilván ő is azért jött oda, hogy valamiféle cserebere történjen, mert hát ugye egy géppel otthon mindenféle forrás nélkül, boltban nem tud bemenni ilyen szoftvert venni. Tehát maradt, ugye internet hiányában maradt ez, hogy akkor cserélni próbált az ember. És aztán voltak olyanok is, mint mondtam, ez a barátom, aki írt egy játékot, hogy ugye lehetett venni könyveket, a Basic, meg Assembly programozás, meg ilyesmi, és az emberek így kiművelték magukat, és nyilván, amikor ilyen másolás volt, aki erre érzékenyebb volt, vagy ilyen fogékonyabb volt, azok próbáltak így a programozásra kapcsolatban is ilyen trükköket, meg ilyesmit összeszedni. És akkor valahogy ez így eltérett, és hát ez volt az a korosztály, ugye 80-as évek elejéről beszélünk, hogyha ilyen 70-es években születtem, ugye akkor lettünk olyan idősek, hogy egyáltalán ezt már föl tudtuk fogni, és nagyon fogékonyak voltunk erre a dologra. Ha ez később lett volna, akkor nyilván az van. Tehát akkor
vannak egy jó pofa videók, hogy a 80-as évek hősei, hogy túléltük a 80-as éveket, mert ugye nem volt biztonsági a kocsiban, mégis túléltünk, hát hogyha valakivel tényleg találkoznak, akkor elmentünk, becsöngettünk, de én nem hazudok senkinek, nekem akkor lett volna egy mobiltelefon, vagy okostelefon, mert is egész nap azt nyomkodtam volna. Tehát csak akkor nekünk ez a kis gépek voltak, ugye ez jelentette azt, ami most a én srácaimnak például a telefon, meg ezek az online játékok. Demókban, másik demóban láttam, hogy BBS, nem is tudtam, hogy az mi. De hát akkor internet, tehát mondom, telefonunknál volt, 90-es évek elején kaptunk telefon lehetőséget, és ez tehát lehet, hogy valakinek volt, nem tudom. Tehát így ezek a BBS dolgok akkor nem az volt a fő forrás, az lassú volt, meg nem tudom mi, hogyha egyáltalán jól tudom, gyorsabb volt találkozni, és akkor gyorsan kicsérelni az utcakat. Lányok? Hát nem tudom, szerintem ez ilyen genetika, vagy valami, hogy a technikához talán a fiúk jobban vonzódnak. Tehát most arányokról beszélek. Voltak lányok, akik folyamatosan jöttek, de ilyen nem is százalékot se tudnék mondani, hogy mennyi volt. Nagyon kevesen voltak. Sajnos, meg jó buli volt mindig. Ha jöttek, sokan voltak olyan lányok, akik a barátjukkal jöttek el, és akkor úgy voltak ott, de akik aktívan gépeztek volna, nem rémlik, hogy túl sokan lettek volna. Kicsit ez ilyen fiús dolog volt akkor. De szerintem most is, tehát így PC, meg mit tudom, ilyen dolgok, meg egyáltalán játszani számítógépen, vagy most már konzolokon, az nagy részt még mindig szerintem ilyen fiúkat vonzó valami miatt, nem tudom. A számítástechnika akkor olyan kontraszt volt, nem tudok hasonlatot mondani, tehát nagyon nagy volt. Akkor minden szürke volt, tehát nem voltak ezek az óriás plakát reklámok. Ugye mondtam, én Vácon születtem, ott is éltem akkoriban még, és minden szürke volt. Ez ilyen alvóváros volt. És akkor jött ezek a számítógépek, ugye középiskolában is volt ilyen számítástechnikai szakkör, nyilván ott is csak játszottunk, de mindegy. Az olyan volt, mint nem tudok hasonlítani, mint a Las Vegasba eljutottál a hét egy ilyen csettintéssel. Amikor beléptél oda, az egy másik világ volt. És aki így kívül állt, vagy nem érdekelte, szerintem nem is nagyon értette akkor. Ez egy másfajta orientáció volt szerintem akkor, akiket érdekelt, és ilyen helyekre jártak, azoknak az volt a világ közepe. Kicsit, mint a drog, tudod, ez ilyen, de jó, ez ilyen látványórgia, meg találkozunk, buli van, programot csinálunk, ezt tudja, azt tudja. Aki meg nem jött, de az meg nézte a szürke falakat kín, vagy nem tudom, hogy mit csinált, lehet, hogy színházba járt, vagy moziba jó esetben, és akkor ennyi, vagy nézte a fekete-fehér tévét. Tehát nagyon éles volt szerintem a kontraszt akkor még. Hát elég szubkulturális volt ez az egész, mert hát tényleg voltak nevek, akik szoftvereket írtak, pláne játékszoftvereket. Most Spektrum, voltak ilyen szöveges kalandjátékokat írt. Nem akarok hülyeséget mondani, mert nekem nem az volt, nem Spektrum volt, de ezek a nevek úgy közkézen forogtak, és ez ilyen isteni státusz volt abban az időben. De maga ez a kultúra, meg ezek az emberek azért tényleg egy másik világot jelentettek. A nyelvezetről annyit, hogy hát nyilván angolul volt a legtöbb szoftver, némelyik spanyolul, és hát akkor kis magyar, angol kézi szótár kézbe vesz, és akkor lapozz. Hát igazából én akkor németes voltam, aminek ilyen szempontból nem sok hasznát vettem, de ahogy sikerült valamennyire megtanulnom angolul, szerintem ennek köszönhetem, mert játék volt, ugye néha ír ki ilyen szövegeket, információkat, minden, és akkor azt úgy le kellett fordítani, akkor szótároztunk, és akkor azok mentek, de hát ilyen szakzsargonról talán pont ezért nem beszélnék, legalábbis a magam részéről, mert hát nem tudtam angolul. Tehát nagyjából akik körülöttem voltak, azok se voltak egy nyelvművészek. Hát ami a géphez kötődő szakszavak esetleg egy-kettő. Ugye ez a load, meg a nem tudom, meg a start, meg ilyen szavak, meg céles, ezek úgy mentek, de úgy nagyon nem volt ez a rövidítés mánia, legalábbis erre nem emlékszek, hogy így beszéltünk volna. Hogy lehetett ezek a gépekhez hozzájutni? Először én a ZX Spectrumra találkoztam, volt egy osztálytársam, az Attila, akinek hát voltak ilyen ismerősei külföldön, és akkor ugye behozták. Akkor még ez úgy nézett ki, hogy darabokba,
Hát úgy darabokban, hogy maga a számítógép, akkor itt a táp, ott a maga a számítógép, a üléstámla, alatt, nem tudom, tehát a kocsiba egy eldugva, vagy hát kvázi becsempészve, így jöttek be ezek a gépek, amikről én hallottam, és szerintem mindenki így csinált ebbe az időbe. Nem tudom, hogy ez jogilag vagy határon ez mennyire volt tudott, és ugye ilyen elnézett dolog volt, vagy hogy vadáztak erre, de azért azt tudom, hogy ha valakinek sikerült behozni gépet, az öröm minden volt. Tehát így egyáltalán nem is lehetett kapni, csak mondom egy-két gépet, hát Primót lehetett kapni Magyarországon, ugye ezek mind ilyen magyar gyártmányok voltak, aztán ez az Enterprise-t, ugye ez ilyen angol, aztán a Videotonnak a VT volt egy ilyen szintén egy ilyen viszonylag jó kis gépe, de hát az később. Tehát ezeket lehetett megvenni. Csak hát ez ugye, mivel lokális ott magyar volt, szoftver az ilyen átiratok voltak főleg. Ha valaki úgy igazán bele akart ebbe cuppanódni, akkor vagy ZX Spectrumot vett, vagy Commodore 64-et, vagy kicsit később Amigát, és akkor, de hát azt meg itthon nem lehetett venni. Tehát akkor maradt az, hogy behozták a határon valahogy. Főleg, hogy ugye volt a NSK-s rokon, vagy valami ilyesmi, hát azokat nem is nagyon nézték meg, akkor azzal behozatták, aki szerencsés volt. A szüleim a 80-as évek elején kimentek Ausztriába, és én nem tudtam, hogy engem miért hagytak itthon. És utána derült ki, hogy azért, mert csak akkor engedtek ki, ugye, ez ilyen fúj-fúj nyugati országokba, hogyha valakit, tehát a családból valaki otthon maradt. Tehát például a szüleim így mentek ki, hogy engem itt hagytak. Különben nem engedték volna őket ki. Aztán később, ez az 80-as évek végén ez a tipikus, ez a Gorenje időszak volt, meg a Videomagnó időszak, 85-6 környéke, amikor úgy fejenként azt hiszem volt ez a $100 költőpénzes dolog, tehát hogy annyit lehetett kivinni, akkor vitte mindenki a nagymamát, nagypapát, aki befért a kocsiba, és hogy a kvóta meglegyen, és akkor bevásároltak ugye a Mária Hilfestrasse, az volt a nagy ilyen célállomás. Akkor már egy elnézett volt, és akkor már lehetett behozni ilyen gépeket, hát kinek mi? Ugye akkor főleg színes tévé, mosógép, ezek mentek, vagy ha szerencsés volt a gyerek, akkor neki számítógép is. Körülbelül erről szólt a téma. Előtte ilyen dollárboltok voltak, talán, most, hogy mondom, voltak dollárboltok Magyarországon. És az még a 80-as évek elején volt, hogy voltak ezek a kvarcjátékok. Nem tudom, hogy így valakinek rémlik talán. Ezeket se lehetett boltban nagyon megvenni. De hát voltak ennek szovjet verziói, az büntetés kategória, de a komolyabbak meg a jobbakat azokat vagy behozták megint csak, vagy pedig ilyen dollárboltokba, tényleg valutáért. Ugye azért volt ez, hogyha valaki külföldön dolgozott abban az időben, olyan szerencsés volt nyugati országokban, hogy Magyarországon el tudja költeni azt a valutát, amit hazaadott, és Magyarországon rakja le ezt a pénzt. És akkor voltak ezek a helyek. De amúgy ennyi. Tehát a szabályzás szinten egy 80-as évek második felétől, 85-6 környékétől volt ez szerintem, hogy már lehetett így kimenni és vásárolni, tehát valutát, és akkor így lehetett venni gépeket, vagy amit akart az ember. Amennyi pénze persze volt. Az újságok abban az időben azok voltak az elsőleges információforrások. Tehát, hogyha valaki nem tudta, hogy van a Csoki, vagy van a Fehérvári úton ez a klub, vagy valami, akkor ott voltak ezek a számítástechnikai újságok. Hát kezdetben tényleg ez a Spektrumvilág, Commodore világ jellemző módon, vagy programozással kapcsolatban azok a hivatalos könyvek, azt hiszem az is a számoknak a könyvei. Ezek voltak, de ott nem nagyon volt szó, hogy már programot honnan tudsz te szerezni. Tehát ha valaki inkább a játékra használta a gépet, akkor ezek az kis újságok voltak. Ugye mondtam az Enterprise-t, és később jöttek ezek a Guru 576 kilobyte, de az már a 90-es évek rémlek, hogy mint hogyha akkor indultak volna, akkor mentek volna. Ott magában a klubban nem nagyon erről volt szó, tehát nem lapozgatok ezt az újságot, vagy nem emlékszek, hogy valaki most mondta volna, hogy én most cikket fogok írni, vagy valami, hanem ott a másolás volt a lényeg, meg ez az információcsere, és szerintem utána ezeket az információkat sűrítették valahogy be az újságba, ilyen cheat kódok, meg ilyen kis trükkök, meg végigjátszások. Ugye manapság a Google-ba belülti az ember, hogy kell, vagy YouTube-ba, hogy kell valamit végigjátszani, akkor ott ültél napokat a gép előtt, ha nem volt információ, akkor nézted a kijelzőt, és nem tudtál haladni. Ez közben egy újság föllapoz, és akkor menj ide, üsd le, azt nyom meg azt a gombot. Úgyhogy ennyi. Abban az időben volt egy nagyon jó fej haverom, Zottyó, ilyen nagy, én sem voltam kövér, most sem vagyok kövér, de még nálam is vékonyan volt. Ilyen vöröses hajú srác, hogy tanár mondta, paradicsom szőke srác, és akkor vele jártunk, mert neki Commodore 16-ja volt, bővítővel, úgy egy idővel az már, és 61 kilobájtra ki lehetett bővíteni ezt a gépet, Commodore 16-ot, és akkor mentünk a Csokiba, hát nagyon sok embernek volt Commodore 16 ilyen módon abban az időben, tehát az osztálytársaim közül azt hiszem csak nekem volt Enterprise-om. Az iskolában volt egy-két gyereknek még, de az osztályból
főleg Commodore 16 volt, nem tudom miért, ez így alakult ki. Akkoriban már valahogy hozzá lehetett ehhez jutni jobban talán, és ugye bementünk a klubba, és mondtam, hogy ilyen nagy rohanás, bementünk, leraktuk a gépet, hát nyilván az ismerősök akkor egymás mellé, ugye ez Commodore 16 volt, tehát az egyéb kategóriából középen valahol ott, ahol sikerült helyet találni, ott leültünk, ugye az úgy nézett ki, gép lerak, tévékábel, tévébe bedug, áram bekapcs, és akkor mindenki abba a pillanatban rohant elfele, valakinek volt listája a listával, vagy egyszerűen csak úgy ment, és akkor mondta, hogy neked mi van, hogy megvan-e, stb. Na és ez a két srác, mármint a haverom az Otyó, ugye ő volt, neki is Commodore 16 volt, ez le volt rakva egy helyre, akkor jött a Frici, neki is Commodore 16-ja volt, meg volt egy másik srác, most Péter, azt hiszem. Na így egymás mellett 3 Commodore 16, és ők ketten valahogy, tehát mint a meg lett volna rendezve, így egyszerre fölpattantak, elszaladtak. Az Otyó haverom, hát azt a vigyort azt le kéne festeni. Tehát az a kaján vigyor, és mondom, mit akarsz? És akkor oda ment a géphez, ugye ezeket a monitor kábelek be voltak dugva, fogta, így megcserélte őket. És akkor ennyi. És csak kijelzőn, tehát a monitoron, hát egy Junos tévén, ugye ezt látszott, hogy egy villog a kurzor, ugyanaz. És tehát hihetetlen, mintha az is meg lett volna rendezve, egyszer visszajött a két srác, leült a géphez, és az egyik mondjuk egy 5 másodperccel előbb, vagy 2 másodperccel elkezdte gépen ezt a load, meg nem tudom, ilyen parancsokat, és így nézte a kijelzőt, és így nézte, hogy semmi. És mellette egy méterre ült, ott volt a másik ilyen Junos, hát oldalról lehet, hogy nem lehetett annyira ezt látni, elkezdett így karakterek így kiíródni a kijelzőn a másik srácnak, aki még így épp, hogy hozzá akart nyúlni, és látta, hogy mi ez? Akkor ő kezdett el pötyögni, vagy ez a képernyő törlés parancs meg minden, akkor meg a másikon kezdett el ezért. És így nézték, teljesen kétségbe voltak esve, hát akkor azért az, hogy egy gép nem teljesen jól működött, az azért benne volt a pakliba, hogy ilyen fura izéket produkálnak. És hát ugye egyre kétségbe esetem voltak, a haverom még így ült, így vörös, amúgy is, tehát mondtam, hogy vörös hajú volt, és de a röhögést, ahogy elfújtott, egy tényleg piros volt a fél a röhögéstől. Azt ugye nyilván ez egy idő után föltűnt a két srácnak, és akkor megnézték a kábelt, és elkezdték kergetni a srácot ott körbe. De ezek ilyen poénok voltak, tehát ez senki nem haragudott igazán, ez inkább csak ilyen, nem is tudom, ilyen kis oltás volt tényleg. Ilyen 91 végén ugye elkezdtem főiskolára járni, ugye úgyis volt, 89-ben érettségiztem, aztán technikus évet megcsináltam, és ott a 91-ben főiskolára kerültem, és akkor eladtam az Enterprise-t, akkor lett egy PC-m, 486-os, 80 megabyte Winchester, tehát 1 megabyte memória, tehát ezek olyan számok, amiket manapság egy Word doc sem nagyobb ennél, mindegy. És akkor ott kollégista voltam. Hát az a kollégium, ugye én gépészként tanultam a Dunajvárosi Főiskolán, és ott volt informatikus szak is, tehát ott a programcsere az nem volt, tehát még mindig az intranet, ezek nem mentek akkor, abban az időben, de az, hogyha valamire szükség volt, az meg volt szinte azonnal. Tehát akkor már nem kellett járkálni ilyen helyekre, ugye házhoz jött a cucc, úgy nem kellett sajnos, idézőben sajnos ilyen helyekre menni, meg hát ugye Dunaújvárosról Pestre felutazni, az egy másik macera lett volna PC-vel a honat, az nagy 13 colos monitoron volt, azt hiszem, az már színes volt, de az annak súlya volt. Tehát azt úgy cipelni, azt már úgy nem. Hát van egy ismerősöm, ő PC-s vonalon volt ilyen, ezek az árokparti, meg nem tudom, ilyen helyekre mentek, és ott ilyen lanoztak, és akkor ott fogták, monitor, valakinek volt kocsia, vagy a szüleinek kocsia, és akkor beültek, és akkor vitték monitor, számítógép, minden, és akkor persze ezeket vitték. Tehát egy mobiltelefon most már többet tud, mint annak idején egy PC, de hát ugye súlyban azért azok kicsivel többek voltak, meg mind azokat vinni kellett, tehát nem tudtál mit csinálni. Meg ott ezeken a helyeken, ha jól tudom, nem lehetett annyira monitort bérelni. Viszont a csokira nem tudom, hogy lehetett az, hogy te be akartál vinni tévét, hogy saját tévével be lehetett menni. Azt nem tudom. Azt nem próbáltam. Eszembe se jutott, hogy cipelje a fenn a tévét. Nem? Nagyon korán ott voltunk, tehát hogy fél órákat álltunk, hogy be tudjunk menni. Ott hát a veszekedés nem is volt, de azért ott nagyon figyelt mindenki, hogy ki mikor érkezett. Tehát ez a nem sorszámhúzás volt, az, hogy én előtte álltam, te mögöttem, ez nagyon megvolt. És hogy sikerült először odaérni, akkor mindig volt tévé. Plán az első időszakban mondom, akkor még nem rémlik azt, hogy nagyon telt ház lett volna. Lehet, hogy vagy akkor, nem tudom, mikor indult, azt őszintén megmondom neked, nem tudom, hogy ez a csoki dolog mikor indult, de úgy 87 magasságában még ez nem volt probléma, nem fogyott el a tévé. Volt talán egyszer volt olyan, hogy valamelyik haver, aki hátrébb állt a sorban, annak nem volt tévé. Hát az behozta a gépet, letette, ahol mi ültünk, és ment ugyanúgy kazettával, csak akkor, vagy lehet, hogy megkért valakit, hogy másoljon neki, nem tudom. De elképzelhető volt, mert azért nagyon, a vége felé azért már eléggé tömött volt.
többet volt a csoki. Hát voltak ott érdekes harcok, azt tudom, volt, aki programozott, olyan dolgokat csinált, hogy zenélt a meghajtó például. A meghajtó fejet mozgatta, hogy azt cöcörgött, akkor az adott ki valami olyan, mint egy zenét, tehát lehetett úgy programozni, hogy ilyen kvázi, mint egy magnó, vagy nem tudom, így szóljon, de hát azért az ilyen, csak ilyen cicergés volt. Tehát ilyen spéci dolgok voltak, meg mondom, ez az extrém, amíg ez, mint a moziba lett volna az ember, ezek így rémlettek és minden. Hogyha már befejeztük a másolást, vagy nem volt éppen ott senki az én gépemmel, akkor oda mentünk és néztük, hogy az amigások, hogy azok meg ugye egy kicsit így elterpeszked, hogy sütkérezzetek a ragyogások fényébe, ugye nyilván, de joggal, hát az olyan volt, hogy nem is hittük el, tehát ilyen digitalizált zenével, meg mindennel az egész színesbe, tehát ez most tudom, színes tévé talán 90-es évek elején lett a szüleim, akkor vettek színes tévét, úgyhogy ilyen dolog volt. Mindig ment zene háttérbe, talán ennyi, és azok is jók, és Dire Straits meg ilyenek, amik úgy nem voltak annyira általánosak a magyar rádióban például. Szoftverek azok voltak nyilván ilyen ranglisták, hogy akkor kinek melyik tetszik a legjobban, de az, hogy ilyen programozó csapat, sajnos mondom, az Enterprise világ az annyira zárt volt, ott az a pár programozó név, de az isteni státusz volt, azok, hogy mit csinált, ezt csinálta, azt csinálta, és akkor hogy hol tartanak, de így demo szinten sajnos nem. Viszont Enterprise-ra is írtak demókat, most, hogy mondod, és azokat is másolgattuk, és képes voltam egy órákon keresztül egy demót csak azért, mert mondjuk digizene volt mögött, és jó meg volt csinálva, és azért így mentek. Voltak ilyen híres csapatok. A PC-n erről többet tudnék mesélni, mert ugye ott a Digital Reality csapat, emlékszek arra a demóra, amivel úgy az 92-3, nagyon az elején jöttek ki, hogy tényleg a játékok nem néztek úgy ki akkor, mint az a demo, úgyhogy ez nagyon jó volt, de így magukra, ezekre a kis gépekre. Hát Commodore 64-en is voltak jó demók, arra emlékszek, Spectrumra is, bár ugyan a 2 bites hangja volt, tehát ott azért nagyon nagy csodákra a zene szempontjából nem lehetett számítani. Volt egy-két játék, ami ehhez képest azért jó szólt, de egy demo csapat, vagy ilyen programozó csapat, ilyen ranglistára nem emlékszek, vagy nem néztük. Voltak ezek a srácok, akik, ez egy olyan volt, mint a valuta, mint a tőke. Nyilván, akinek először volt meg valamilyen szoftver, az megint császár volt, és egy kicsit, hát azért volt ilyen pózolás, na. Tehát arra most, hogy így mondod, így emlékszek, hogy ezek az emberek ilyen kegyet gyakorolva esetleg odaadták valakinek. Nyilván utána futótűzként elterjedt az a szoftver, és talán, mintha lett volna olyasmi, hogy hát figyelj, ha neked ez megvan, akkor odadom. Ilyen egyszer, ha volt, de ilyen nagyon új cuccoknál, és ja, tehát ilyenek voltak, hogy nem tudom, hogy honnan, valószínűleg külföldről szerezték be ezeket a cuccokat, nem tudom, milyen csatornán keresztül, a vasfüggönyön keresztül ez nem volt olyan egyszerű abban az időben, bár mondjuk egy kazettamágnes lemez az egy kesztyűtartóba akárhol elfér, tehát hogyha így áthozta valaki, akkor ezt meg lehetett szerezni. Kicsit hasonló volt, mint a zenék, tehát volt egy barátom, akinek először spektrumai volt, ugye, akit én ismertem a kisgépek közül, neki van egy bátyja, akinek mindenféle zenéje volt abban az időben. Nem tudom, hogy honnan szerezted, ilyen Polisztól kezdve, nem tudom, milyen később Mad Bianco, meg tehát olyan zenék, amiket úgy rádióban tipikusan nem játszottak. És akkor szerintem azt is volt valami külföldi csatornájuk, ahonnan gépet is szerezték később, meg ezeket a zenéket, meg az összes ilyen kicsit ilyen nyugatos dolgokat. Emlékszem egyszer, biztos, hogy valami külföldi ízéletet most, hogy szóba került. Donald Drago, nem tudom, hogy megvan-e, egész dobozzal volt neki. Így mentem hozzá, és csak arra hogy ülök, így nem is tudtam. És egyszer csak nézem, valami az ölembe pottyan, és akkor így egy Donald Drago. És akkor fogta, és így dobált, hogy 3-4-et így oda dobott, és hát azért más értéke volt akkor mindennek. Tehát most, hogy így be lehet menni boltba és megvenni mindent, azon természetes nekünk, de egy Toblerone, egy csoki, vagy tényleg ez a Donald rágó. Hát voltak jó kis magyar gömbrágók, az se volt gond, de azért egy nyugati rágó, tudod, kóla. Tehát lehetett már venni, nem tudom, hogy állítólag a szocba, hogy valahogy a magyar állam, vagy nem tudom, megegyezték, és lehetett venni Coca-Cola, de nagyon-nagyon-nagyon ritkán, és nem volt jellemző, és pláne dobozosat. És középiskolában volt egy osztálytársam, akinek szintén ilyen kapcsolatai volt, és Coca-Colát dobozt, és így életemben nem ittam még addig, és akkor így jó nagyot belekortyoltam, és iszonyú szénsavas volt, fölment az orromba, krákogtam, mondom, ebben mi a jó? De az volt a jó, hogy ilyen nincs Magyarországon, tudod. Tehát más volt akkor, és ezek a beszerzési források, egy Quelle magazin, az olyan volt, mint most egy internetes,
piac, vagy ahol vásárolni lehet mindenféle. Akkor elébe ugye volt ilyen vastag katalógus, és minden, tehát ott a számítógéptől kezdve a kerti csapig mindent lehetett venni, egy kóddal is megrendelt, és kiszállították. Na, hogyha valaki adott egy ilyen kvellem, képes voltam napokig keresztül, úristen, ez tényleg meg lehet venni? Tehát így nem hitted el? Tehát igen, külföldön, nyugaton akkor ez így működött. Most már minden természetes, a pénzed van, minden van, de akkor a pénzed volt Magyarországon, se biztos, hogy meg tudtad ezeket szerezni. Hát csak így, okosan. Hát ment a gagyizás, az biztos, tehát egy idő után, amikor már volt videómagnónk, pont azt hiszem 86-ban, amikor ki lehetett menni, első hullámban mi is kimentünk, csináltam volt egy ilyen videómagazin nevéz, és volt benne ilyen videómagnó összehasonlítás, és akkor én értékelemzést végeztem, és akkor mondtam, na ezt vegyük meg, és akkor szüleimmel kimentük, és azt megvettük, és akkor hát ugye filmek honnan, ismerősöktől innen, és akkor már volt a lengyel piac, mint fogalom, egy ideig tényleg lengyelek voltak, és nem kínaiak, és akkor kimentek, és ott föl voltak sorolva, ezek mindenféle kazetták fölírva, tehát rá volt írva, hogy mi. Most kár, hogy tehát ezt leírva kéne látni, amit most mondok, úgy nézem, hogy apám ott állt mellettem, videókazetták, és akkor olvasom a filmcímeket, hogy mi van meg, mi nincs meg, mit vegyünk meg, és akkor most, hát ha már kimondom, akkor már le fog esni, hogy mi a lényeg. Tehát így rá volt írva a kazettára, de így fonetikusan Indián, a Jones, így. És akkor nézem, tehát leírva mondom, ez milyen film? Ez mi? És akkor oda szóltam, te apa, figyelj ezt a filmet, te nem ismered valami Indiana Jones? Bazze. Tehát így lehetett vásárolni dolgokat, de volt olyan például videófilmnél, hogy mondjuk kínai ilyen verekedős film volt, tehát egy Z kategória mínusz, de kínai eredeti hang, német hangalámondás, mert már a szinkron már azt se érte meg, akkor volt ez a tipikus magyar, szétcigizett hangú, monoton hangalámondás, és akkor alul még nem tudom, két sorba kétfajta különnyelvű felirat fölül is. Tehát gyakorlatilag a képernyőnek a egyharmadát felét ilyen feliratok letakarták, és amúgy nem lehetett hallani, hogy mindenki mondott valamit, de láttad, hogy ott kicsit ilyen szaladós képpen ment a film. Úgyhogy mentek ezek, meg hát a gagyizás, az nem is tudom, most a Rubik kocka, ugye az egy híres cucc volt Magyarországon. Aztán utána elkezdték kopizni jobbról-balról, és akkor akinek nem volt eredeti magyar, akkor annak volt a gagyi, azt nem merném mondani, hogy kínai másolatok, mert abban az időben nem tudom, hogy az honnan, de akkor voltak ezek az akciófigurák, igen, azok is voltak, még általános iskolában egy osztálytársának valahonnan nyugatról volt, de az eredeti valamilyen kis fölhúzhat, és így ment ilyen, majdnem mondom, mint a Kinder tojásban, ami van, csak ez működött is, tehát föl kellett húzni, és ilyen rugós, és így ment. De nagyon sok minden ilyen játékok, ilyen visszadarált műanyagból készített cuccok voltak, akciófigurák nem nagyon, matricák, azok viszont az is ment. Az még a 80-as évek elején mindenféle. Nem is tudtam, mi az, hogy Superman, meg Pókember, meg ilyenek, és hogy ilyen trafikokba lehetett ilyeneket venni. Szüleimet ezzel őrítettem meg, hogy akkor most itt milyen matricák vannak, és akkor meg lehetett venni a Birodalom visszavág könyvet, és azt teleragasztottam ilyen szuperhős azt sem tudtam, hogy ki kicsoda ment, de csak jól nézett ki. Ilyenek voltak, de szerintem az is más volt. Tehát valami külföldi karaktert, valami magyar rajzoló, és akkor itt megcsinálták különben. Nem hiszem, hogy külföldi matricát adtak volna. Szóval így ment a másolás, meg a koppintás, meg valahol ez utáljuk mi a nyugatot, azért nem annyira. Tehát ugye minden, ami jó volt, és szerettünk volna ugye birtokolni, az valahol ott volt kint. És hogyha valaki kijutott, vagy valakinek volt kapcsolata, ugye mindenki próbálta közelébe férkőzni, úgyhogy hát, hogyha valami jön. De lehet, hogy ez egy játék, ez egy rágó, ez egy képregény abban az időben. Tehát ilyenek voltak, és tényleg nagyon nagy értéke volt mindennek, amit meg lehetett szerezni. Most, hogyha szubkultúra, meg az, hogy a gépeket mennyire volt nehéz megszerezni, ez igazából periféria. Tehát ugye nekem ott volt az Enterprise, a szerencsésebbnek ugye volt Commodore 64-e, először mindenkinek magnója volt, mert ugye az volt. És akkor volt a 1541-es meghajtó, mágneslemez meghajtó, és az Enterprise-on én nem is tudom, tehát az a kis közösség, aki egy Enterprise-os volt, valahogy összedobt, tehát megjelent hozzá hivatalosan is a meghajtó. Ez úgy nézett ki, hogy a géphez egy ekkora kártyát, ami memória bővítő is volt rajta, tehát föl lehetett bővíteni, plusz 512 kilobájttal, tehát azt hozzáadni, összesen 640 kilobájt memóriát, soha nem használta ki a gép szerintem. Ugye valami alapdosz elfutott volna már így rajta, mert ez Z80 processzor volt. Na mindegy. Ott volt ez a lemezvezérlő, és ez úgy nézett ki, hogy egy ismerős, aki akkor már azt hiszem Bánkira
igen, bánkira járt, megszerezte ennek a nyák rajzát, akkor azt valaki legyártatta valahol a nyákot, akkor volt egy alkatrészlista, én elmentem, azt hiszem, ott a Műegyetem környékén volt egy ilyen bolt, ahol ilyen IC-ket, meg minden elektronikai ilyen izéket lehetett, ilyen kis dobozkákból, fiókokból összeszedte a srác. Emlékszem, a meghajtó chip azon VD chip volt, Western Digital chip, és akkor ezt egy harmadik barátom az beforrazgatta, őrület határán, tehát kézzel gondolod az összes lábot beforrasztani, de egyszer csak volt egy meghajtókártyám, valahonnan egy ilyen PC-s, ezt a nagy 5,1-es mágneslemez meghajtót megszereztem, akkor a tápegységet azt valakitől kaptam, aminek a dobozát fémből én csináltam meg, mert ugye ilyen ipari technikumban, ilyen foglalkozáson, ilyen lemezből meghajlítottam, és volt egy mágneslemez meghajtó. De nem úgy, hogy boltból, hanem így okosba így össze volt rakva. Mert ugye megvenni azt egyrészt vagy nagyon drága, vagy is nagyon drága lett volna, vagy egyáltalán is volt rá lehetőség. Úgyhogy ez a közösségi nagyon segítette egymást ilyen hardware szinten is. Tehát, hogyha valami kérdés, vagy valami probléma volt, fölvetődött, mondom, Google nem volt, viszont ott volt a haver, akinek hasonló gépe volt, vagy ismert valakit, akkor megkérdeztük, és akkor jöttek a megoldások, hogy mit hogyan lehet csinálni, és itt ez így működött, ez így teljesen jól működött. Volt egy barátom, aki programot írt, nem mondta, hogy megkeresték volna, hogy akkor most gyere hozzánk, és programot írj, vagy valami, bár akár még lehetett is volna, mert ez egy kicsit ez a demóírás, ez egy kicsit ilyen, nem kalóz, hogy mondják, ezt ilyen partizánharcos dolog volt, tudod. Tehát megcsináltam, és büszke volt a srác is arra, hogy ezt megcsinálta, de lehet, hogy nem is azért, hogy pénzt csináljon ebből, csak az, hogy volt egy kihívás, és megcsinálta. De lehet, hogy a számok, Novotrade, vagy nem tudom, hogy akkor kitől, honnan, hogy jöttek oda emberek, és hogy toboroztak volna, de jó ötlet lett volna minden esetre. De beülnek és csak néznek, hogy ki megy. Nyilván, aki csak másolgat, az egy dolog. De azért voltak ott agyak tényleg. Tehát tudok egy-két emberről, aki nagyon ott volt. Tehát nagyon tudta, hogy a hardware mit csinál. Nagyon tudta, hogy kell programozni, kvázi majdnem szakirodalom nélkül. És azok jó agyak lehettek volna. Vagy lehet, hogy lettek is, csak nem tudok erről. Később annyi maradt, hogy ketyeremánia. Tehát ez megmaradt. Még a PC-s időszakban emlékszem, azért az is egy ilyen kicsit ilyen vadkeletes, vadnyugatos dolog volt, hogy a PC, és akkor ott kicsit, hogy programozni volt az AutoExec-bat, és akkor abba írogatni Config-Sys-be, ugye, hogy mi mit csinál, akkor még nagyjából tudtuk, hogy milyen processzorok vannak, milyen hardverek vannak, hogy mennek. Nyilván manapság már fogalma nincsen, tehát egy Windows 10-hez hozzá se tudnék nyúlni, de akkor hogy DOS-be egy-két ilyen trükköt az ember tudott, és azok úgy mentek. Mindenki lelkes volt. Ugye ez az Enterprise úgy nézett ki, egy billentyűzet, és akkor volt benne egy kis joystick, és akkor így másoltunk, és akkor voltak olyan emberek tényleg, akik ezek hát nem azt mondom, hogy kibic, de hogy vagy nem jutott neki hely, de ott volt, és akkor ha már ott van, és nem tud máshol, akkor mászkált, és nézte, melyik gép mit tud, és volt egy srác, leült a gépen, és pont egy játékot betöltöttem. És hát így fogta, így elkezdett játszani, mondta, hogy játszol, kipróbálhatom? Persze, játsszál vele, mert lehet, hogy nem is látott ilyen Enterprise-t előtte. Jó rá hasonlott a joystickra, és ez egy műanyag volt be, és így lekonyult a lába, meg minden, hát nem volt őszinte a mosolyom, de utána ez végül is nem lett akkora probléma, mert ugye én kosaraztam abban az időben, és még pont mielőtt a kelet-német országban, vagy a nagyfal leomlott volna, mi voltunk kint kosarazni Nyugat-Berlinbe. Az egy olyan, az is olyan élmény volt, hogy el se hiszi. Tehát az ember, amikor benne volt, hogy Úristen. Tehát, hogy nem fogtam föl, hány éves, 16-7 éves magasság, tehát valamilyen korú lettem. Nyilván a politikával akkor mi nem foglalkozunk, meg a szüleink is vigyáztak arra, hogy nem mondjanak olyat, nehogy aztán én elszóljam magam, és baj legyen, tudod? Úgyhogy mentünk ki kosarazni, ott a váci csapattal, ugye kelet-német, vagy kelet-Berlin, és akkor onnan ugye át Nyugat-Berlin, persze mindenféle vám, meg ilyesmi, és hát az is olyan sok volt. Igazából én most azt nem is tudom, hogy előtte volt a videomagnó vásárlás, vagy utána, de ugye a keleti blokkból átmész egy teljesen más világba. Tehát van egy bolt, mondjuk mint egy ABC-be most bemész, tök természetes, hogy vonalkodó olvasó, meg címke, meg nem tudom micsoda, hogy bementünk, banán van. Nyáron. Ugye hát abban az időben a banán meg a narancs télen volt, családonként azt hiszem 2 vagy 3 kiló. És lusz.
De ott bementem, és amennyit akartam, annyit vettem, vagy csokit megvettem. És volt egy kis számítástechnikai bolt, bementem, akkor föl voltak annyi hardware, hogy el se tudom mondani, és hát ugye akkor ilyen, az nagy menő volt, akinek mikrokapcsolós joystickja volt, és hogy mondom, ilyen kicskagy joystick, titik, és akkor figura valahogy megértettem, mit akarok, kezembe nyomta, és akkor néztem, jó, akkor ezt kérem, és megvettem, és így nem hiszed el, tehát, hogy bemész, pénzt kiadsz, és megkapod, amit szeretnél. Tehát ez ilyen, itt mondom, ha pénzed volt Magyarországon, akkor se tudtál venni semmit. Hát nem semmit, de sokkal kevesebb dolgot. Szóval ilyen nagyon-nagyon-nagyon más világ volt az. Itt a rendszerváltás után azért kezdett így összesimulni. Például az a PC-t is, amikor ugye az nem úgy volt, hogy egy darab PC-t megvettem, egy konfigurációt, hanem volt a középiskolában egy tanár, aki nagyon ilyen nagy agy volt számítástechnikában, Balog úr, így hívtuk, és ő mondta azt, hogy figyelj, akkor ezt a processzort bemész ide, akkor volt a Ready Computers, még ott a nyugatitól nem, vagy nyugatitól nem, valami alaksor, hogy valahogy le kellett menni, mint a vagy lehet, hogy Budán volt, nem tudom, de mindegy, Pesten vagy Budán volt, és meg volt a lista, hogy akkor mit kell, alaplap külön, tehát úgy volt, hogy a processzor benne volt az alaplapba, az meg volt memória, 1 megabyte memória, tehát így, hogy mit kell megvenni, megvettük, elvittem hozzá, ő összerakta, nem volt egyértelmű, hogy működik, és akkor itt ilyen jumperok voltak rajta, azokkal összerakosgat, és akkor ott egyszer csak ott volt a PC, és működött, és akkor ugyanúgy elindult ez a dolog, hogy akkor szereztünk rá programot. Úgyhogy ilyenek voltak, de ez egy másik világ volt. Én örülök, mondom, hogy akkor születtem, mert láttam azt is, hogy milyen volt az a, nem mondom, hogy rossz volt, vagy jobb volt, vagy milyen volt, az akkor az volt, tehát el se tudott kerülni. Meg hogy most milyen, más volt. Egy biztos, hogy sokkal értékesebbek voltak azok a dolgok, bármint a saját az emberek a szemébe, sokkal jobban megbecsültünk dolgokat. Akár, hogyha már sikerült egy jó szoftver másolni, volt, hogy heteken keresztül játszottam egy ilyen 48 kilobájtos programmal. Mercenary, meg ilyen vonalgrafikás, űrhajós játék, vagy Elite. Annak is a pálcikás verzió, tehát ez az átlátszó, ilyen térbeli test hatású szimulátor, és az ember ugye el volt ezzel napokig, hetekig. Na úgy volt, hogy hát tévét be se kapcsolom, mert évekig nem is volt tévé, mert minek interneten, ott van minden, amit akarsz, és ilyen információbőség van, akkor ez nem így működött. Voltak az újságok, voltak ezek a klubok, és abból főztünk. Hát maximum, amikor az Enterprise-t vettük, tényleg az úttörő áruházba kisgyerek dobja a labdát, ugye? Most hogy van-e ott még, sokáig megtartották ezt a reklámot. Bementünk, és emlékszek a Momentumon, az úgy beégett, nyilván pont azért, mert akkor esemény volt, hogy kapok egy számítógépet. Bementünk, és akkor ehhez volt egy ilyen kézikönyv, ami le volt fordítva, hogy milyen parancsok voltak benne, minden, és ott volt egy viszonylag idős eladó, és akkor mondta, hogy ugye, valami adatbevitelni, az a parancs, hogy prompt. És ott a fordításban P betű, második P betű ki, és akkor kézzel odaírta, és akkor ott volt az, hogy akkor milyen programok közül lehet válaszolni, vagy mit lehet ehhez venni. És ugye megvettük a gépet, az is húzós áru volt annak idején, és akkor volt azért a polcon néhány, mondjuk 1-2 tucat szoftver ehhez kazettán, de hát láttam a szüleim fején, hogy hát fiam, válogathatsz, de inkább csak nézd meg, hogy melyik az, amik legjobban úgy bejön, és mondom, volt ez a Star Wars-os jellegű ilyen halálcsillagba be is, és akkor ezekkel lehetett játszani, de nagyon-nagyon nagy értéke volt, meg az információ az teljesen máshogy terjedt. Amikor ezekkel a barátai, az Otyóval is, hogy találkozni akartam, nem úgy volt, hogy fölhívom telefon, vagy ráírok egy üzit. Vagy megbeszéltük, hogy találkozunk valamikor, és akkor találkoztunk, vagy elmentem hozzá, becsöngettem, otthon volt, meg nem, akkor nem. Úgyhogy valahogy így működött. Ez ilyen riadólánc jellegű téma volt. De jó volt a csapat, én arra emlékszek, egy más szint volt. Ha egy szóval kéne jellemezni, azt mondom, hogy szürke. Végtelenül szürke volt akkor Magyarország. Tehát ez a materialista szocizé, hogy se reklám. Tehát ha Pestre bejöttél, az más volt. Ugye Vácon laktam, ott a egyedüli szint a higanygőzlámpák jelentették este, tehát ilyen, hogy neon reklám, felejtsd el. De Pestre bejönni, imádtam bejönni. Főleg a belváros környék, ezek a neon reklámok, meg minden kicsit ilyen, hogy ha egy-két amerikai film ugye átszivárgott, és akkor ott neon reklám, és Pesten is van ilyen. Hát volt egy kaszinó is szerintem akkor. A Calvintól, mintha nem messze lett volna, de csak elmentünk, és nézem, az mi? És mondtam, hát egy kaszinó Szócba, tudod, olyan. Ez is tehát Pest azért egy külön világ volt a világban, de annyira szürke volt minden. Tehát, hogyha kint menti az utcákon, egy más világ volt. És az emberek próbáltak szerintem találni mindenféle egyéb dolgot, hogy mivel
dobják föl ezt. Mondom, volt, aki AD&D-zett, azért az bejött, meg akkor igazából akkor is találkoztam a Gyűrűk ura, meg ezek a dolgokkal, tehát nem most volt, az egy meg jó csapat volt az is, azokkal is jókat lehetett bulizni. Hát mozi az, hát amikor Star Wars láttam először, nem mondom, fekete-fehér tévé, ugye, ahhoz képest elmész a moziba, színes, sztereó, és akkor még nem a felújított verzió volt, de egyáltalán így néztem, tehát valamikor 80-as, 80-81, nem tudom mikor jött be a magyar mozikba, tehát nem 77-ben, amikor kijött Amerikában nyilván, de kisgyerekként az mint egy másik bolygón, nem is emberek készítették volna. Egyik osztálytársának, a Gyurinak, aki amúgy most zené, a Nagy Gyuri, neki megvolt a könyv. Tehát az úgy volt, hogy kiadták magyarul, mit tudom, hány pár ezer példány, slusz, és utána évekig nem lehetett azt megvásárolni, de ezért mondom, ha pénzed volt, sem tudtad megvenni, amit akartál, de neki megvolt, és kölcsönadta, és mai napig emlékszek, hogy megnéztem a borítót, ez a tartja a Luka kardot, meg a halálcsak Darth Vader, meg Leia, meg tudod, és olyan borzongás fogott el, tehát olyan nem tudom, hogy ma az emberből tud-e valami kiváltani ilyen rajongás, vagy ilyen csodálatot, vagy nem tudom, azt az érzést, az olyan teljesen más volt. Lehet, hogy pont az ingerszegény környezet miatt, de ez az egész szoctábor nagyon fura volt. Bár állítólag Magyarország ilyen különleges voltam, hogy a reklámok sokkal, a szoctáborhoz képest Magyarországon voltak a legjobb reklámok. Nem tudom, hogy ezt mennyire tudod, vagy biztos tudod, de meg olyan ötletesek voltak, jó pofák voltak, az oké. Amennyire lehetett, ugye mi voltunk a Vidám Barakt, tehát azért így jó volt. Zeneileg, az is megírne egy misét, ugye ez a Omega, LGT, tehát ezek az együttesek, és akkor cseheknek ott volt Karelgott, tudod, Isten nyugosztalja szegény. Na mindegy, járok külföldre elég sok helyre, és úgy egy-két helyen meglepődtem Lengyelországba, cégnél dolgoztam, és ott mondta, hogy neki az autóba, a MP3 lejátszó, ugye akkor már volt, ez jó pár évvel ezelőtt volt, rajta van a Gyöngyhajú lány. Mondom, és hogy ez most hogy? Hát, hogy abba az időben, tehát ugye, amikor az kijött, hát jó, az nem most volt, hogy az olyan zene volt, hogy azt meg ők nem hitték el, hogy van olyan. Nekünk meg az természetes volt. Meg Szlovákiában is egyik fickó mondta, hogy a Omega koncertre átjöttek Magyarország, és füst, meg lézer. Tehát az olyan, hogy ez is ilyen sci-fi, hogy ez ilyen, hogy ilyen, mondta, hogy így testvére rászólt, hogy csukd már be a szádat, nyitva felejtettem. Tehát valahogy ilyen volt a számítástechnika is abban az időben, annak, aki nem ismerte, vagy valami olyat mutattak neki, ami nem az a szokványos dolog volt. Meg voltak a szürke falak, meg a gyárvárosok, meg ezek. Ez jelentette az életet akkor. Voltak ezek a zenei klubok Vácon. Csináltak egyet, azt hiszem, az pont 90-ben volt? Még nem, ez nem annyira a témához tartozik. Egy ilyen eseménysorozat, akkor Expanziónak hívták. Tehát pont, ahogy a rendszerváltás megvolt, és először lehetett úgy kvázi jönni-menni, jöttek Litvániába, ilyen performerek, és éveken keresztül voltak mindenféle ilyen, hát ilyen performanszok. Tehát teljesen a nagyon gagyitól az egész érdekesig mindenféle dolog, és voltak ilyen zenei klub is, Kék lófénynek hívták. És ott ilyen környékbeli együttesek, éjszakai Beatlesre emlékszek, az volt az egyik együttes, ugye volt barátnőmnek az egyik ilyen bátyának a haverja csinálta, és oda ment az ember. Hát tévét akkor fölösleges volt még mindig nézni, tehát így nem, tehát 88-89-ről, 89 második fele 90-ről beszélünk, úgyhogy akkor így próbált az ember így szórakozni, vagy hát valamiféle szint vinni az életbe. Aztán később, 90-es években ez persze azért már máshogy volt. Megjelentek az óriás plakátok, hurrá, és akkor bejött a nyugat.